már kitört. Bazd meg, ez kibaszottul szúr most már. Akkor nyomok még egy a hátas bele. Bazd meg a nagy háta! Ezt figyelj, hallod? Figyelj most egy hátas. Egy hátas. Hozok egy padot. Még egy. A fejed! Akad van meg a különböző. Köszi erős ez a bokor most. Nagyon kemény bazd. Eszony magyarázom ki ott.